Itt a Zero Unit parancsnokság. Figyelem minden egységnek és személynek Csernarusz körzetében. A megadásra vonatkozó ultimátum lejárt. Ezzel hivatalosan hadat üzentünk a területen lévő fegyveres erőknek és támogatásaiknak. Nem lesz több tárgyalás, nem fogadunk el feltételeket. Minden a zónában maradó személyt ellenségnek minősítünk és likvidáljuk. A parancs egyértelmű. Teljes katonai kontroll és semlegesítés. Ha hallják ezt az adást és el tudnak távozni, tegyék meg azonnal. Ha nem, számolniuk kell a következményekkel. Ismétlem, az ultimátum lejárt, a Zero Unit megkezdte a műveletet. Ne zavarják vagy akadályozzák. Vége.